A prediktív elemzés a kontrollerek számára egy nagyon nagy kihívást jelent, és végeredményben a kontrollig életéről lenne szó, olyan értelemben, hogy a többi feladatokat már automatikusan lehet megoldani, és a prediktív elemzés, amelyhez viszont matematikai tudás kell, a kontrollek számára egy újabb lehetőséget nyújt a vállalatvezetés támogatására és segítségére. Mondhatok egy kis példát is erre. Korábban nem volt lehetőségünk arra, hogy a vevőinknek a kívánságait gyorsan meg tudjuk vizsgálni, és ebből következtetéseket hozzunk, és az úgynevezett Big Data segítségével, amit matematikai algoritmusokkal kiértékelhetünk, a vezetés számára bizonyos előrejelzési információkat adunk arról, mi tetszett a vevőknek, mi az, amit ők szeretnének, és természetesen a vállalaton belül is, hogy mit kellene termelni, és milyen formában.